lehet, hogy még ők is fognak nálunk szerepelni valamikor, hát reménykedünk benne. Bum. Ennyi volt igazából a matyizás, csak a lehetőség is belé beszélni. És akkor már is igazából a Summon Espetakulás is fölkerül, és nézhetjük az első bannokat, pikeket. Digip jó szokása egy kasztori bannal kezdeni. Hát ez meg is történt, nem volt túl sok lehetőség arra, hogy ezt kikerülhessük és ne legyen meg. Egy Orianna-ban még tőlünk erről jött egy Lucian Syndra válasz. Hát valamennyire tudja, ha még jön egy Trash Ban is, akkor a Big Ripnek valaki leadta az infót és lefizette őket, ha Trash-t is kibannolják. Reméljük, hogy nem. Ugye magyarul nem ért a kedves ellenfél és tudja, hogy streamelünk és el van fogadva maximálisan. Azért a Trash-re igényt tart szerintem dugó. Lehet, hogy... Szeretné, de Kriszkinek valószínűleg az X fog jutni, semmiképpen nem a Syndra. Az első pick is ugye nálunk lesz. Veigar, köszönjük szépen, akkor Thresh húzzuk el, nem húzzuk el, Getrosz neki Nasus kell, akkor Thresh-t adjuk oda, nagyon jó, nagyon szép, de nincs dugónak Thresh-e. És nem biztos, hogy lesz, de ha annyit beszélek róla, lehet, hogy még leesenek, hogy hú, ez a Thresh az valószínűleg egy ilyen számottevő erős karakter a Big Ripnek, hozzuk el, nem hozzuk el, nem majd valaki elhozza valaki más. Az X banna van igen általunk, tehát azt úgy akartam befejezni, igen, hogy az X lenne a második, de ezt ebben nem jövök ki már jól, akkor próbáljunk ráimprovizálni. Tehát a másodlagos mides karaktere Kriszkinek az X, az se lesz, mert ugye ezt ők maguk bannolták. Majd elkezdett egy Veigar ban, ugye ezek után a harmadlagos mides karakter, amit Kriszkin szokott hozni. Fú, ez most nagyon jó kérdés, hogy mert igazából tényleg ez a Syndra Thresh, ez amit folyamatban látunk, már soha nincsen. Közben itt egy-két dolgot még be kell, hogy zárogassak, hogy minden patentül tudjon működni, amire szükségünk van. Így van, ezt ide berakom, nagyon királyságos, jó, ezt felhozzuk. Akkor merri beszélnek tényleg vége. Na akkor most az a Thresh, amiről sokat beszéltünk, el lehet végre hozni, ha dugó igény tart rá, már pedig dugóhúzókat szeretnénk látni, mert ugye eléggé számottevően lényt lehet vele nyerni. Nem, nincs igazából semmilyen forrama sem, de lesz. Csak dugó igazából szívat az agyunkat, meglátjuk. Csak nehogy crash-eljön a Spectre. Hát ha crash-el a Spectre, akkor így jártunk, akkor ilyen Petőfi rádióba átvegyünk, aztán valahogy majd jön az info is, meg továbbítjuk, vagy hát nem. De tényleg amúgy, ha már valaki felfestette az ördögöt a falra, elképzelhető, hogy lesz még arra igazából momentum a ma esti játéknak, hogy akár még a Spectre-t is kifagyhat. Ugye alapvetően ha az ember józan paraszt észre gondolkozik, ahogy általában én is szoktam, hogy még mindenképp magamra hárítsam a támadást. Alapvetően ez a pénteki nap, ami elérkezik majd szépen minden egyes héten, a hét vége felé érkezze, ugye? Hát általában akkor van ez a brutális, és közben nincsen Thresh. Nem hoz Thresh dugó, és nincsen Syndra a Big Ripnél, tehát 50%-kal kevesebb erővel rendelkezik jelen pillanatban a Big Rip Gaming. Viccet félretéve persze nem, reméljük, hogy nem, de a kedvenc karakterek nincsenek köztük. Tehát ilyenkor szokott általában tényleg abszolút mértékben busy lenni a szerver, vagy pedig úgymond túlterhelve, és túl sok ember fordul meg akkor a szervereken. És ez most olyan kell, mint ugye itt a helyben levő UPC szolgáltatás, hát hogyha mindenki este jön, este hazajön, este hétkor általában az interneten az feladja a szolgálatot, és a 120-as internetem helyett van egy 12-es, vagy 1,2-es, mikor, hogy. Tehát általában így gondolkozik az ember, és így veszi tudomásul, de nem, sajnos egész héten voltak Riot szerver problémák. Hát meglátjuk, hogy ez peki, az kifogja, vagy nem. Itt lehetünk-e végig, vagy nem. Közben olvasom itt a viccesebb hozzászólásokat, hogy vizált kicsit más hangot. Hát, bocsánat. Egész nap rankedeztem és kimerültem, majdnem diamondos lettem. Na, de ezt remélem, hogy még ő is visznek fogja föl, mert nincs igazából már semmilyen forrában van kedvem ahhoz, hogy nevemet adjam a munkásságaihoz. A lényeg, hogy a pikek nagyjából ugye normalizálódtak. A cserebere nálunk baloldalt már biztos, hogy nem lesz. Ez a felállás az mindenkinek teljes mértékben fix és okés. Alapvetően amit jobb oldalt látunk, lehetne róla beszélni, lehetne a karaktereket és a játékosokat is szépen kielemezni. Nem áll szándékunkban ugye feléjük kacsingatni olyan mértékben, hogy
De ők vajon valamelyik lényen nyerni. Minden lényen ki fognak igazából szívni a Big Ripper-en, ez halál biztos. Látom a szemükben, hogy nem elég a felkészülésük, nem gyakoroltak eleget, mint például a Getro-ig, ugye Cure Feather-ben. Annyit dolgoztak, mint a húzat, na jó, nem. Tehát nem tudom, mennyire vették komolyra a figurát a Big Ripper-esek, de azért mondjuk lehet, hogy rágyakoroltak egy pöpet. Meglátjuk, hogy milyen lag lesz, meglátjuk, hogy a spectét ki fogja fagyni, vagy nem. Akkor majd valami tényleg nem tudom elképzelni, hogy fogunk abból infót szerezni. Hogyha kifagyunk, hát tényleg nem tudom. Tehát az lenne a technikának a maximális ördöge. Az elmúlt 3 évben, amióta én streamelek és közvetítek, nem egyszer volt már arra momentum, hogy hát a technika közbeszól. Vagy nálam valamelyik fa belenőtt a kábelekbe, és akkor a UPC szolgáltatásai kevésbé futottak jól, konkrétan megszakadtak. Vagy a netem úgy elszállt, vagy a Twitch azt mondta, hogy Magyarországról most nem lehet streamelni, mert nincs hozzá kedvünk. Mindenhez közbeszólhat, most ugye maga az aktuális érintett szerver, a Riot szervernek vannak saját kis pici gondjai, de ugye a rankeret már kikapcsolták, azt mindenki láthatta. Ergo, van arra esély, hogy a lag elszáll. De hát, vagy pedig majd mi szállunk el a spekiből, meglátjuk, nem tudom. Közben 3 perc ugye elkezdődött, amely azt jelenti, hogy a játékosok már töltenek be, nekünk van 3 percünk arra emelzni, hogy lássuk, hogy milyen summoner spellekkel rendelkezik az Big Rip, illetve a TTD. Jelen pillanatban ugye Getro, az a Space, akárki, akárhogy lehetne nevezni, mindenki máshogy ismeri, alias Baláska, ő egy teleport ghost-tal jött ki topra. Igazából ezen túl nagy vasszis, de azt nem mondtam, jó is ugyanúgy jungle bent van, extra valadé carry kétnénel, Chrissy kijött, igen a Karthus, na az a harmadlagos, igen, tehát szintre az X, és akkor hát ha másik csak olyan egy Karthus, meghalok jó helyen, és mindenkit kinyírok, aztán megtettem azt, hogy meg kell, és Dugó Janna. Na most a Dugó Janna az egy olyan karakter, így Dugónak a nevéhez párosítva, hogy itt dugókat max a Mafia Jinx fog lőni, de Dugó nem fog dugókat húzni, és semmilyen formában lesz egy kis shieldje, egy kis izé, meg hozé, meglátjuk, de nem látjuk a teljesét ma Dugónak, ami szerintem nekem számomra mindenképpen síralmasan rossz dolog, amit el kell, hogy fogadjak, hogy nem látunk ma este Dugónak a trashéből semmit. Lehet, hogy nem akarják a legnagyobb Jolly Joker lapokat bedobni a közösbe, hogy itt a mindenféle ember rájöhessen, hogy igazából itt milyen orbitális karakter tudások rendelkeznek egy-két játékosunk mögött. Jobb alatt a Jinx és Annie páros érkezik le botra, X-Worm és Dugóval szemben. Ugye a Zyra mellé nyugodt szívvel lehet az Annie-t párosítani, mint agresszív support. Közkedved lett ugye a legutóbbi LCS miatt is, és amúgy is már régebben kórában gyakran láttuk, már kezdett ez a meta igazából ide is bevánszorogni, becsúszni, és egyre többen használják, azért oda kell figyelni mindenki arra zenére, hogy mikor milyen stunnal megspékelt Tibbers fog a fejünkre érkezni. Meglátjuk Serat mét, hát sok sikert Karthusszal, nem lesz könnyű dolgunk, Alice Jungle és Sivana top, hát kemény lesz, édesem szerint a Sivana ugye level 2-3-tól tudja büntetni rendesen Nasus, ugye Nasusnak egyre egy hátere van, hogyha nem hagyják farmolni, már pedig Sivanával lehet nem hagyni a másikat farmolni. Hát hajrá, nem tudok többet mondani. És akkor kezdünk betölteni szépen lassan, hogyha a kliensem is úgy akarja, bár jelen pillanatban jó nagy homokulát látok forogni. És talán most kezd. Jó van, magához tért, előfordul. Itt nem tudom miért, valamiért benn maradt a Skype-om, azt is gyorsan bezárjuk. Nincs ilyen hang. Régen pedig mindig kiadta a Skype-ot. Most nincsen. Na, akkor amíg töltünk be, és nagyjából megnézzük ki, mivel mit csinál, addig brátorul nézni a chatre, bele is sasolunk, mi van, hogy van, Marinnak mi a teljes számára neve, Marin HBS, bocs Marin, egy pár friend email-t lehet, hogy kapsz most ezek után, tettere, inkább először elolvasom, utána olvasom fel, párszor bele estem egy ilyen problémába, hogy elkezdem felolvasni, és a mondat közepén lehet abba kéne hagyni, de akkor meg milyen hülye jön ki az egész. 1 perc néma csend, Pierce, hát én még emlékszem, ugye hát Isten nyugasztalja az embereket, akik ugye ott voltak a World Trade Centernek a lerombolásánál, ugye konkrétan tényleg iskolában is volt 1 perces néma csend, mert ugye akkor éppen az amerikaiak feneke után mentünk, mit tudom én, de erről most hét ezt eszembe nem fontos, én tudtam, hogy Paul Walker is lesz szó, hát na. Amúgy onnan egész jó idézetek jönnek, tehát hogy mondjam, tehát a elég szerencsétlen balesetéhez fűződően tényleg halálosabb iramban elég sok olyan idézet jött ki, ami most úgy párosul hozzá, és tök szép az egész, de hát senki nem boldog. No.
Pierce ki fog száradni, egy meccsem lesz, annyira csak nem száradok ki, hoztam teát, ettem répát, tudok fütyülni, amit nem fogok, mert szétszakad a dobhártyátok, és akkor igazából bent is vagyunk, amivel lehet tudunk húzigálni szépen. A plusz gold a jelen pillanatban csak az enemy supportja él. Azt hiszem, hogy csapatneveket is jól írtam föl, igen, tehát tudtam, hogy kékben leszünk, pontosan már úgy inveltek a srácok. Tehát Sivan a top, Jinx bot, Caitlyn bot, a supportok megvannak, mindenki rende van. Két húzásból sikerült mindenkit a helyre rakni, ami nálam egy eléggé dicséretes dolog, mert nem egyszer sikerült már, mint egy rossz Rubik kocka kirakásán, hogy mindent össze a húzigálni, de nem, opá, nem a legegyszerűbbet választani, közben a mikrofont akkor átadtam a mikrofonnak, mint a húzat, szóval ha valaki max hangerű hallgatta, akkor bocsánat. Ez ahhozak fülfájrító lehetett. bocsász. Igen. Na. Invéd. Úgy néz ki, hogy igazából a tornasomba fölállt teljesen TTD csapata. A kacsák. Én már csak így fogom őket becézni. Remélem, hogy reptívé fogjuk lelőni, mint a kacsákat, ugye a vadászok. Ez lehet a legkisebb örömünk, hogy... hogy a ma estén gyorsan átszedjünk, mert még nagyon sok minden vár ránk, és nem szabad ma. Ne, és az, hogy lag van-e nincs? Hát belekukantunk a chatbe egy pillanatra. Hát most mindenki reménykedik azért, hogy a szerver az jó és nem lesz lag. Hát reméljük mi is, hogy nem lesz lag. Közben megérkezik itt minden érintett ember, aki valószínűleg a magyar társadalomnak van örül, és ennek ez egy kis név, örülök, hogy ők is figyelik azt, amit figyelni kell, és ezt így kell felfogni a munkásságot, nem pedig a hülyeséget. Na! Ennyit erről, minden más dolog, ami kikerül csetre, és nem ide való, az valószínűleg tiltásra kerül, a moderátorok ezzel a feladatkörre vannak megbízva. És akkor elindulnak a kacsák szépen a kék buffunkra. Józsék ugye abszolút mértékben a piros felé orientálódtak, nincsen semmilyen vision, még vardunk sincsen a saját kékünknél, aminek köszönhetően el lehet búcsúzni a kékünktől, ami nem egy túl örömteljes pillanat. A pirosunk az megvan, hát ugye a háromfős piros szedés azért működik, és a smite-tanásom ugye már mindenki, már régen meglepődtünk ezekért, de most nem, a lane swap az megtörtént. Abszolút normálisan, ahogy ez ilyenkor egy komolyabb tépmecsen szokás, és Xerath kapja szépen a kulkat, az éppen pont nem talál, de a potit hamarabb lőtte a kedvek Xerath, aki ugyanúgy két potival rendelkezik, mint Karthus, és a Kriszki is ellőtt egyet, még neki annyira szüksége nem volt rá, de azért inkább eltoljuk, mint hogy úgy halljunk meg, hogy a potik ugye ránk száradnak. A legjobb, amikor az ember kijön ilyen 10 potival, most tegyük fel egy aramba, és akkor azt azzal kell szembesülnünk, hogy first bedak vagyunk, van egy rakat goldunk, és ugye 10 potinkban van 10 potin, milyen jó lett volna őket ellövegetni, de nem volt rá igazából lehetőség, mert ugye konkrétan megállt parancsoltak nekünk a kedves ellenfelek. Na de ez abszolút ugye egy off téma volt, nem fontos, szóval a potikat most szépen nyomodják midlénen. No, simán ugye lent van, és a tornyot. Hoppá, igen. A Bulbuff adott, tehát Sivannak ugye ezzel egy kis XP-hez jutott Getro-val szemben. És ugye Józsi most fog szembesülni azzal, hogy hát az nincsen, azt ott elvitték. Emlékszünk egy régi-régi meccsre, ahol a kedves Józsin katona olyan 11 percig level 2-esen, ahol csak tudták, úgy kapták el a saját jungle-ében. Getro közben most hát level 2, 1-3 creephez képest, ez körülbelül így fog végigmenni, extremikon is lehet bízni, hogy a push-t azt inkább támogatják, most érkezik meg Elise botra, hogy valamennyire segítsen, a szóval közben bekapta Getro, Getronak egy ghost-ja, mindenképpen el kell azt lőni, mert ezt haláig fognak kergetni, Eri nem akar lekocolni Nasus-tól, nem a ghost benn marad, akkor most fordul vissza Getro, megy midfele, Xerath van gondban, Xerathnak elmegy a barrierre, Nasus pedig szalad hadafele midre, hátra segít neki Kriszki, az a Q még nem talál, Fölzbad nincsen, Nasus jön vissza, Eri flash ki, és ott az Ignite is meg fogunk halni, és a Fölzbad saros nem a miénk, Eri viszi el, igaz a supportom, a Getro XP-t bugik, nem leszünk így jóban, és akkor azt mondja, hogy Nasusnak lesznek gondjai. Benne a ghost, nem nyomta el, ment volna vissza, nem tudom mi volt igazából ott Getro fejében, mind gondolkod, hova kéne menni, de az biztos, hogy ez nem a legjobb megoldás volt, amit igazából tudtunk végrip szemszögében végignézni. Közben Sivan és Elise kézen fogva farmálják a saját jungle-üket, ez is igaz a Sivan, hát minél több creephez farm az XP-hez juttatva, ami nem egy rokos, nem egy rossz döntés. Azt mondom, betanál egy kisebb pont van, dugó, óriási divizet kakazi elő, Sivanától dugónak lassan igazán lehet a flash-elik, Elise megy rá kőkeményen, Elise-nek van flash-evel visszafele jönni, de ez nem lesz így elég. Exxon pedig, Exxon ugye nincs fókusz, így tud visszalövölni szépen, kitnél, ennek köszönhet tud valamennyire korrigálni azon a HP veszteség, amit dugó érte. Getro level 2, aztán most még nem volt ennek, de kergetni megint hazáig, a dugó az nem tanált be. Kedves Mafia Jinstrom, ugye már mondtam, hogy várható lesz. Egy Q-t Annie fejére, ugye kész nekünk sem lehet, vagy éppen annyi max lehet.
Názu szemében, nagyon szép között a dugótól, ami kijött kinn az Ignite, ott egy autótok az Ignite, elég lesz, ott van egy a kóképítő, és elviszi dugó, nem baj, megvan az a lényeg, egy-egy az állás, te így ismeti, mert megáll a gold, Sivon a 9 krip, Názus 2 krip, hát lesznek itt még bajok, Getro helyében nem lennék, ugye tudnék, hogy Getro igazából muszájból ment föl topra, nem azért, mert toppos karakter és toppos játékos, de ugye a Big Ripnek a születése óta ő csak toppon játszik és próbál beletanulni, hát most ha bele is tanult, azért most büntetik ő keményen, nem mennék a helyében. De szerintem senki nem menne a helyében. Három creepes a Nasusunk, 14-es Sivánánk, nem tudom, hogy Józsi, hoppá, hát egy Dragont azért megpróbálunk elvenni, teljesen sunyi, vagy teljesen jó döntés, azért HP-k nincsenek rá túl sok, Dugónak a shieldjével lehet bízni, illetve az mindenkin körre megy a Dragon, most te tankolsz, most én tankolok, te ne tankolj, nem elhalok, tankolj, már ott a smite megvan, ez a Dragon, ez teljesen jó jött, okos döntés volt, jó volt, mindenképpen kellett, ugye azt tudjuk, úgyhogy Józsi nem jár föl topra, azért mindenki emberelőnyben lehet Dragon fele mocorogni, ráadásul még nálunk van a teleport, hogy jönni kell. A Tovert, amit igazából ilyenkor érdemes nézni, TSPT-ben jobban állunk, mint ugye az enemy csapata, és közben volt egy disconnect, és jön rá a pauz, és akkor most lehet levegőt venni és pihenni, de az biztos, hogy a Tovert már sikeresen benöntöttük botnél, általában ez a lane step, ez ezért szól, erre szól, hogy minél hamarabb betolvassuk az enemy Tovert, és akkor lehet menni tovább botni, megy föl, azaz lemegy botra, stb. És akkor lehet csereberelni szépen, és elvileg ugye felmegy topra, aztán lemegy midre is az AD carry support páros, de hogy itt igazából már mi az új meta, mi az új követés, pont ezeken a meccseken lehet ezeket megtapasztalni, mert nem tudjuk. Ugye preseason van, gőzünk nincsen, lehet szépen bele-vele próbálgatni mindenben, és akkor lehet szépen kacsingatni, hogy milyenek, mikor, kinek, hogy mi a legjobb. Belézzünk a chatbe, DC, ezt mindenki tudja, láttuk, mi is abszolút tapasztaltuk, és akkor most jelen pillanatban kinézünk gyorsan a chatre. TTD a magyar? Nem. Nem a TTD a magyar, Big Rip a magyar, gondoltam, hogy a magasabb szintű játékosok, akik a nézők között szerepelnek, fognak itt trollkodni azzal, hogy ki a magyar csapat. Valamennyire támadó jelleggel, valamennyire poén jelleggel, de a Big Rip ugye most a magyar zászlókat átölelő játékos, játékos osztagból felépített csapat. Ávig ebből is kijött egy mondat. Hál' Isten nem egy felkeresést kaptam a Pre-t óta, és aminek én is szintén örülök. Hát reméljük, hogy minden fölvirágzik, de inkább, leginkább a legfontosabb az, hogy a magyarról community és a magyar országon történő LOL cselekedetek, események, ugye, és sok mindennel kézen fogva, hát várunk, mert sok minden fog történni, és reméljük, hogy senki nem marad le semmiről, ezért mindenképpen érdemes minket követni, mert szóval szabadsága rendelkezünk, és minden, ami LOL-os és magyar, az kilökünk, tök minden ilyen érdekeltségű. És ugye ezt lehet, itt volt a reklám helye, amíg mindig várunk, lenézzük a chatre, hát ha valami csámcsogni való, akit érdekel, ugye a Big Ripnek a következő menetelése, az nyugodtan őket a Facebookon őket megkeresni, illetve van egy saját kis oldaluk, ami most fog megnyílni, és az 1 millió a magyar e-sportsért mozgalom, az brutálisan jól sikeredett, és kezd szépen szinteket lépni, ugye már a Play-en is kim voltak egy stand formájában, és tök jó hangulat, jó minden, és növekszik, és tényleg, én akármikor ugye felnézek közéig, és ott vagyok is jelen vagyok, nagyon tényleg abszolút átfogóan lehet a híreket is onnan megkapni. Aki magas szinten játszik, és érdekli a Pro Gaming, azt szerintem, ha azt az oldalt nem lájkolja, ahogy a Play-en is mondtam, az hülye. És ezért még éppen nem szedték le a fejemet, a visszajelzések alapján, na de mindegy. Mi mindig pauzunk van, belenézünk a chatbe, hogy WhatsApp, dude, semmi, ugyanúgy pihi van. Most a vardokat ugye, hogy le lehet lesni végül, hogy túl sokáig lesz pauz, ez tény és való, de mindenki csapatnak van erre lehetősége. Zászlót, Pierce, hát na ez amire én nem készültem föl. Tehát, igen. Mond, itt már leírta más is, azt mondja, hogy Bulint is leírta. Igen, tehát azért már úgymond fix nézőként is lehetne ezeket a kollégákat, főleg Holokarontos óta kiemelni, a kedves Challenger és Diamond 1-es magyar játékosok, hogy szeretnek följönni erre a chatre, és ugye a három ilyen fejlődő trollbrigádnak még ki csontot bedobni, hogy neztek egyétek. Na de mindegy, tényleg már 4 percet próbálok beszélni a semmiről, kisebb-nagyobb sikerrel, hát
Akkor nézzünk bele a chatbe. Elvileg már közben ugye Sivana megjött TS-re, ami azt jelenti, hogy hamarosan talán a pauznak is vége, mi is visszakonnektál a játékos a meccsbe, és akkor mehetünk tovább. Jelen pillanatban ugye maga az első Dragon, illetve a botlénünk is megvan Towerbe, és ez a Global Gold, ami az előnyünkre fordítja a stafét, a botot, és ebből lehet nekünk homokaktusz, van itt minden, de ne személyeskedjünk, mert az senkiért nem vett jó fényt. Aki megtette, az már fürdik a saját kakiában, de mi nem tesszük. Tehát nem, személyeskedünk még senkiről sem. Akár interjú alany, akár más, ezt majd a kedves moderátorok majd intézik, hogyha túlságosan el mennek szépen itt a kedélyek más felát. Hát nem jött még vissza a játékos, addig én fölmegyek Facebookozni. De hogy is csak viccelek, lenézek addig közül minden okésen. Ugye a bracketet, ahogy mondtam, le lehet érni szépen, ahogy eddig is mondtam, az meg pedig a felkiáltója a bracket parancs közben, a számerőlünk visszajött, ami azt jelenti, hogy hamarosan vége a pauznak. Még nem tudjuk, hogy mikor, de elvileg már lehetne. Azt mondja, hogy G, gondolom akkor az mehet-e, vagy ready, vagy akármi. G. Még ilyenkor belenézünk a chatbe, hogy alapvetően azért meg kikapcsolva. És akkor Getro unpauzolt a meccset, ami azt jelenti, hogy mehetünk szépen befele a meccsbe, és akkor folytatjuk is tovább. Ezt innen elveszik, mi túl sokat zavarna. Ezt is elvetjük így, hogy teljesen jól legyen a látás, de ugye az milyen hülyén néznek ki, és meg lehet, hogy le is lennék érte tolva. No. Odébb, és akkor mehetünk. No, volt egy kis szusszanási időnk, mindenki leleste a vardakot, hogy hol vannak, tehát reméljük, hogy mi is, ami azt jelenti, hogy kitakarítjuk, amit ki kell takarítani, mert legalábbis számolunk azzal, hogy hova nem kéne menni. Hát nálasztunk próbál stackelni valahogy, kisebb-nagyobb sikerrel, mikor hogy sikerül. Hát, fogjuk el, hogy próbálkozik. De hát 13 kipe van, itt 7 percnél, az egyetemű, hogy nem azt takarjuk, minden okés. És a botnén most ment haza, és ahogy mondtam, így van, érkezik föl topra, ami azt jelenti, hogy Getrunak a nehéz napokból talán most lesz vége, és mehet le botra, már ugye azért Sivan, akivel lent fog találkozni, nem egy kellemes társaság lesz. Ugye már egy kis armorral pluszba, 19 creeper szint előnyel, nem tudom, hogy mennyire lesz ez Space-nek kedvező szituáció, de lemegy botra, elképzelhető, hogy leküldik. Már nem, ugye botra lettek elvileg a játékosok fölfele küldve, vagy mentek volna föl alapból, de itt igazából nem. Csak John érkezik föl supportálni, Exxon pedig behúz midre. Kékadáson közök szeratnak, meg is van. Nincsen hiba a Dark csapatánál, a kacsáknál. Kartusz megy haza, Exxon pedig váltja Kartuszt. Level 5-ös Exxon. Ránézzük kicsit a farmokra, nincsen probléma, teljesen jól állunk. Mondhatni egál. Addig kell látni egy kis különbséget, de van egy asszisztunk, ami azt jelenti, hogy tényleg még igazából mi is állunk jobban. Ezt még én is tudtam matekozni, bármennyire is gyenge vagyok matekból. Ez azért megy. Kartusz 47, Xerath 60. Mi csak most jövünk vissza a lane-re, és ugye extrém szépen váltja valamennyire Kartusz területét. Kartusz beküldték a jungle-be, Kriszki személyében. És lassan ugye emlékeztek majdnem, hogy még a Tower és a Dragon miatt majdnem, hogy 1,1-2 K-gold előnyünk van. Ez már kezd csökkenni ugye 7-800-ra, ami azt jelenti, most megint 900, tehát mire kimondtam, már hülyeség lett a vége, de alapvetően azért csökkengel. Kriszki is most vissza a lane-re, közben fenn vagyunk toppon ketten ugye. Janna az új AD-kérőnek a supportja, ami most ugye Nasus-ba ment át. Alice volt a környéken, Alice visszámegy, ennek hál' Isten nem lesz gondja, viszont Viet láttál bejön a jungle-be, Alice pedig le is vallott szépen, és akkor Viet jön föl topra, lerakta szépen a kis trinketjét, és azt mondja, hogy itt nem tudom ki hova akar menni. De a dugó maximálisan próbál támogatni Nasus-nak a Q-stackkelését, amíg Sivan egy egész lényt birtokol saját magának, ami érzésem szerint nem lesz túl kifizetődő, hogyha ezt sokáig így hagyjuk játszani. Közben minden Xerath kapja Caitlyn-től, Karduss-tól az áldást, egy-két torrent is becsúszik, de Xerath fél HP alatt, most már fél HP fölött, a potitnak hála, és érkezik Alice. Jön egy teleport közben Nasus-tól, és akkor most lehet top-lane-en valamit csinálni, ugye van egy flash, még ott Jinx-nek is, beleálltunk szépen ebbe a szóval, kiment a flash, akkor most már az all-out Jinx-en, az a Jinx meg lesz, nagyon szép dugótól meg kell fejezni, csak nehogy Janna vigye el, a Karduss ulti közben, és Karduss viszi el, Jinx még elvitte magával a vit, ami brutális nagy hiba.
Azért egy 3-2-es gengből haza az Eni, ja, mi van itt Eni? Olyan brutálisan ugrik vissza, hogy majdnem bele is halt a zsanánk, és hál' Isten nem, Elis érkezik föl közben még pluszban, hátulról akar bejönni valahogy ninjába, közben két nép bünteti a Sivana, vagy vice versa, vagy vice versa, hogy régen Arri mondta volna, bár Arri már nincs köztünk, ennek ellenére ugyanígy a 3-2-es gengből ilyen rosszul kijönni, sajnos nem jó, de egy-egyes csere, Jinx viszont nagyon szépen játszott sajnos, ennek köszönhetően nem jött olyan túl fényes egészen, a dugó van bajban, ugye neki kiment az elejébe a flash-e. És akkor Nasus, aki még tud büntetni, nem sok HP-a toronynak, dugónak nincsen, most tehát most el a ghostját, és Eni, aki még valamit akar csinálni, de torony az nem fogja őt lőni, van még creep, vegan, bőven közben, Karduszon még bajban, Sivan elkezik rá pluszban, azt a Sivanát el tudja megállni vinni, nagyon szép között, Karduszon, és nincs meg! De megvan! Megvan, egy-egyesere itt, a dugó nem hal meg, akkor még igazából mindig egálba állna, de sajnos így nincs. Az egál egy kire elmentek már, de azért ezt még Krisz éppen, hogy elhozta, és ez már csak tényleg ilyen, ez a esek el a sárval, és akkor még azért utána dobok valami galasint az eneminek, megvan, elkúsztuk, megvan, közben Józsinak nincsen ulti, az Eni el fog gyalogolni majdnem, hogy tök simán, de attól még a megérzés jó volt, hogy ott a bokorra még egy szép Enit tudunk találni, és akkor a pedobírt tud támadni. Viszont nincs meg az Eni, hazamegy. De így is megáll a két csapat goldilag, farmilag meg lehetné beszélni, mindenképp ugye a Global Gold azért egyezik jelen pillanatban, hogy kicsit a javunkra van, mert volt egy dragonunk és van egy towerünk, amit elhoztuk már, ennek köszönhetően állunk goldban megáll ügyileg, szóval farmon sajnos, ha ezeket nem számítanak benne, akkor nem állnánk ennyire frappánsan, de most még úgy állunk, tehát egy szavunk nem lehet. És érkezik ez a Janna le botra, amit Elise vagy valaki pingelt, az a tower be fog dőlni, dugó lehet bajban X-Formal együtt, kiment szépen Jinx-től az a Slove, illetve Slove, bocsánat, az a Stun, az a CC, de nem áll bele senki, konkrétan így nyugodtan jöhetünk lefarmolni. És Elise ott nagyon kacsázik Dragon körül, aztán most megy midre, nem tudom mik a tervei, közben Getro érkezik le topról, átment egy Vision Wardon, kiment a Fleck Xerath-tól, most jön az ulti V-től, az a Xerath megvan, Kirish kiviszi el. Józsi nagyon sok dibizsát eszik meg, viszont nem elég, és nem fog meghalni, így elhozni a szaradat teljesen nyugodtan, Elise akar visszaugrálni még, jön Eni közben, jön Sivana is topról, most lesz olyan baj van, viszont a bot lane még sehol nincsen, Kriszkin volt egy kicsit a fókusz, de semmilyen dibizs nem érte el, és megjött dugó, érkezik X-Worm is, és akkor fel tudunk állni szépen 5v3-ba, de érkezik Jinx 5v4-be, jelen pillanatban csak szerat nélkül van a TTT csapata, a kacsák csapata. Viszont mindig egál a goldunk, elhoztunk egy szeratot és visszahoztuk egálba a goldot, és akkor azt mondja, hogy most van egy dragon. Teljesen körre vagyunk varrazat, a maximálisan látják, hogyha mi dragon felé szeretnénk menni, Józsi azért érkezik, HP ügyileg abszolút rosszul állunk, oda nem kéne bemenni, egyedül max a Józsi vállalhatja be azt, hogy talán bemegy arra a smite-ra, de nem, ott van a Stun, ott van a ward, abszolút Józsi eltűnik, az Elise-ék elvitték a dragont, és igazából most van az, hogy a TT csapata a Global Gold szintén kihasználva kezd visszajönni a játékba, és kezd igazából a Big Gip elveszíteni az uralmat, de ezt még ezt nehéz lenne, és kevén lenne ezt még kijelenteni, sőleg főleg nem azért, hogy a Big Gripnek szurkolunk, tehát semmi baj nincsen, hát odaadtunk egy nagyon nagy gyíkot, hadvégéket, ugye, amit Dragonnak hívnak, de hát még simán nyerünk alapvetően, de szakmailag ránézve ugye mindenképpen a Tover is visszadőlt, hogy a Jinx-nek áll az előbb, ugyanúgy elhozták a Dragont, és akkor most állunk úgy, hogy a farm is az egy kill, ami számít a két csapat között, és ugye az jelen pillanat 1,3k goldnak tekinthető, és akkor a másodon is bedől, és akkor most van az, hogy igen, 2k gold az előnye a kacsáknak a Big Ripper szemben. Ez a Sivan a 61 creepes, 62 creepes lassan egy számfejére fog hazamenni, beújítani, mégis érzik ez mikor esedékes, már hazamenne már lenne neki, ebből problémát nem fog csinálni, ezzel szemben ugye a Nasus-ul még kicsikét messzebb áll, hogy Sivan a büntetése alkalmas lehessen. Ennek a pinge közben a Big Grip-től egy ilyen, talán ott van valaki, de az Eni nem igazán ott parkolóval ezt tervezte Józsi, vagy nem tudom ki pingelte le. Egy kicsikét másik kanyarban megérkezik, és Sivana közben a kékre, egy Jinx ultit átrepült mindenen konkrétan, és ugye ez az, amit mondhatnánk, hogy a Riot ugye közben szól, volt egy gyönyörű szép ilyen diavetítésünk, aminek köszönhetően itt minden megállt. Jinx ulti így néztem, és mondom, túl sok, azt mondjuk a Sivana átmegy, az úgy rendben van, hogy átnék valaki máson, és az egy kicsikét furcsa volt, hát egy ilyen Riot által szponzorált lagunk is volt már így a meccs lassan közbe felé tartva, és akkor ugye 2,5k gólra tehető a gold különbség, ami sajnos nem a Big Grip javára van,
visszük a vréteket, vréteket szépen farmolunk. Ugye lassan Getru kezd följön. Ugye most van neki is olyan lénye, ahol nincsen torony, valamennyire elszórakozik, és tudja stekkelni egy kis pici, icipici kóját, amit meg is néznénk, hogy hogy áll. Persze, ha meg is nézhetnénk, hogy hogy áll, legyen, hogy szíves, hát stekkelét csinálja szépen, ahogy kell. És valamiért a direct kamera azt mondta, hogy a kigyalogoló ennit kell néznünk, aki már Starnak készen érkezik arra, hogy a Big Ripet megpróbálja büntetni. Azt hogy be kell tolni, aztán lehet fájtani, viszont ezt Titri nem így gondolja, sokan valaki fájtani, mint hogy mi szeretnénk. Kriszki benn van, teljesen jó helyen van eddig, most fog meghalni, még mindig éppen jó helyen van, már csak a Sivanát fog elérni, jön egy Karos ulti, ez magával meg nem fog elérni senkit. Getro brutálisan rossz helyen, eszi a torony damage-et, eszi a damage-et, rajta volt a fókusz, dugó viszi elköze magával a Jinx-et, 2-1 per pillanat, viszont mindenki ilyen 1-4, 1-3 HP-n van. Még azt hiszem, hogy mi csapatunk is. Exxon, aki még tud valamit alkotni, V is megy haza, és ugye Dugu, aki supportként valamennyire tartja magát level 8-ason. Hát... azért ezt betolni nem fogják. Azért itt még lesz egy két hozzászólásunk ahhoz, hogy a torony azért szeretnek jönni. Dugu és Exxon, aki 4v2-vel szemben próbálja a tornyot védeni. Ennyire az sajnos nem volt elég, bár nem is igazából ráment, attól függetlenül a terv az mindenképpen megvalósítható volt, de nem sikeredett sajnos úgy, ahogy mi szerettük volna. És akkor a Janna két team páros még mindig kint a lénem, tolja vissza, de szépen a lesérült kacsa csapat megy haza a legnagyobb örömünkre. Viszont Xerath úgy gondosult erővel, még azért mindenki szeretne valamit csinálni, de Jinx, aki a kezdőről hazatérre jön. Ezért a toronyért már felelősséget nem vállaltak, ezt évvel is hoztuk, és már csak egy torony hátrányunk van. Amit toppon mindenki be kell majd hozni. Azért szeretnek azok a szép kis pukiai azért fájnak. Ugye nevezhetnék ezt Q-nak vagy bármelyik spellnek, hogyha lenne egy szakmai kommentátor, hogy pontosan hogy ezt a spellt. Tökre találjuk Xerathhoz, de ez most igazából ne is nagyon számolt, de nagyon fontos. Vannak bajok. A Dragon az körülbelül ugye, látjuk is, nem kell körülbelül mondani, 1 perc, 45 másodperc van érkezik, ez a harmadik Dragon. Ez a sor... Dragon. Tehát a harmadik Dragon. Dragon. Ami már ugye... a mindenek dragonja konkrétan, az sorsdöntő dragon, mert egyik az a miénk lett, a másik pedig a TTD-jé, tehát arra szerintem szeretnénk mi is igényt tartani, nem tudom mennyire, hát valamennyire van pontos időnk nekünk is rá, meg azért sunyiba Big Rip le lehet lesni az időt, konkrétan csak össze kell adni, vissza 3, úgy 4 perc, ilyesmi megvan, de alapvetően tényleg, tehát Józsi konkrétan az áldozatává vált annak, hogy Dragon meg szerette volna közelebbről vizsgálni, hogy talán egy smite-re van-e neki lehetőség, és tud-e játszani egy eléggé challenger play-t egy ilyen nagyon szép smite-tal, de nem. Tehát idő előtt a bokorban büntették József urat, nem volt lehetőség, ugye második Dragont azt nem tudtuk ismét elhozni. De a harmadikra mindenkinek tartom, hogy én amiatt veszek, hogy lesz. Na, amíg kibeszéljük azt, hogy a Dragon milyen szép és nagy és gyík, attól függetlenül megy minden tovább, valamennyire peace van. A farmokat ugye mostra elkezdünk rákacsingatni újra és újra, nem látunk rajta óriási orbitális nagy különbséget. Ban, nem mindenütt nekünk kedvez, sőt, igazából sehol sem nekünk kedvez, de nem ez a számottevő jelen pillanat, ami mindenképpen fontosan elmésévejelmítése méltó lenne. Hanem ugye a map control, ahogy hogy tudunk és mit tudunk csinálni, és merünk kimenni, és mit tudunk kezdeni, mit nem tudunk elkezdeni. Ezen múlik most leginkább. Ugye a Wii Ultinak köszönhetően, és egy Nasus berobotolásának köszönhetően tényleg tudunk fightot kezdeni, de amilyen reakció fog rá érkezni, hogy akár a Xerath burstjétől kezdve itt bármilyen berepülő sárkányok még ugye puszba, sok múlik azon, hogy ki engage-e egyértelmű. Mindenképp van lehetőség, ugye itt van a Dragon Timer, ami megvan teljesen másodperce pontosan a kacsáknak. És nekünk csak egy körülbelül van, ennek köszönhetően már elkezdték a Dragon-t, érkezik rá Extrem és Dugó, József, hogy talán betörőnek szeretők, ez kiment, Dugó óriási divizsit eszi meg, és majdnem bele a saját sügyéket elhasználni arra, hogy ne halljon bele abba, amíg Xerath csak köpködésnek szánt fel föntre a Dragon túlra, de alapvetően majdnem, hogy ez zakózással ért véget. És Xerath, ugyanúgy lő, pupukol, Space level 9, még ugye látjuk, hogy Sivan a level 11, meg is kapta az Elite Heburst, elmegy az ulti a Nasusnak, Getro fightolni már nem fog, elment a V ulti, maximális Elite fókusz jön ki a V-nek köszönhetően, Józsi hajszolja ki a fókusz még mindig Elite-re, aztán lehetne V-re fordulni a Karus ulti büntet, valamennyire tudunk ebből fordulni, Dugó még vissza-vissza löklök valamit, de alapvetően 2 az 1-ért, 2 a 2-ért, és opá, azért még itt a Jinx, hogy meg lehet, és illet 2 a 2-ért, nem a 2-1 a végére.
Exxon pedig robotol és siet haza, hogy csak tud. 160-160, ugye két haladék erőnek a farmjának az állása. A Jinx meghatározott a dugó és a bőző kapkezdő, és nagyon jó a flash-e, itt talán meg tud menekülni, bár az Alice ellen nehéz. És Alice ott hagyja, hála jó Istennek, jól is döntöttél fiam, mert dugó megopatott volna valahol hátul a bokorba. Tehát ezzel semmi gond nincsen. Ilyetől pedig visszajött még kicsit olyan bunkó módon még a kúján stackelni, ha már a fightnak úgymond hivatalosan vége. 7-9 az állás, közel! Tényleg közel 4,5k gold előnye rendelkezik ilyen pillanatban a kacsák a Big Rip-el szemben, ami nem túl kellemes, de el kell, hogy fogadjuk, viszont mindenképpen nem szabad feladnunk. Ugye két torony előnyük van. Elkezdünk számolni, lehet-e számolni? Én nem fogom most itt igazából, mert ahhoz nekem tényleg számológép kéne, hogy kiszámolhasson, mennyivel lennénk előrébb, nagyon viccelek. Azért mindenképpen számít a globál goldban az is, hogy jelen pillanatban két távolra kevesebb van, mint amennyi lehetne, és amennyi a kacsátnak megvan. Pont. Közben Alice, Annie már olyan fél HP. Hoppá! Hoppá, de agresszívak vagyunk is, Kriszki bajban, Kriszki, de még egy CC kijön. És konkrétan ennek köszönhetően Annie nem viszi magával ulti, nincsen kartuszunk. Nincsen kartuszunk a következő pár másodperc, ami konkrétan fél perc alá tehető most még. Xerath jól tudta, és abszolút nem mondhatni rá, hogy nem volt rossz fest, tudta, hogy van itt erre lehetőség erre a kardoszt gyorsan eltemetni, és milyen jó ma, hogyha kardoszt nincs igazából köztünk elheverve a földön a teamfight kellős közepén, így gondolkozott, és így 25 másodpercig majdnem egy kardoszmentes sima tologatást élhettek át, ennek köszönhetően, hogy a botnére mindenképpen szert akarnak tenni a kacsák. Názus fönn van topon, ugye neki teleportja most, ha van értelmes vardunk, sajnos nincsen, amire lehet jönni meglepetésszerűen, de hogyha nagy gázon le tud jönni torolyna mindenképpen. Ennyi közben robotol a baron felé nézi, hogy kacsingad, Jinx tevi a tornyot, Dugo pedig pajzsolja a tornyot, Xerath lő még befele valamit, ultia neki most már ismét van. Tehát lehet gondolkozni, mennyire fog ezek szeret nekünk fájni, hogyha ezt így hozzuk és így visszük tovább. 143, hát azért Karusz elhozott magával 4 killt, azért azt nem panaszkodhatunk, hogy Karusz volt, nem működik jól, mert ugye eddig jól működik, ennyi pedig kérkezik hátulra, sivol a midán, az pedig ugyanúgy tolja a toppot, kivele két min ulti, elment a flash, Józsi már nem megy utána, Józsi jön vissza, nincs, ennyi fókusz, ennyi is volt, ezt is kell hagyni, nem ér semmit a kis... Hoppá, az viszont jó, Jinx-nek jelen pillanatban... Igen, az a baj, a fókusz ennyi volt Jinx-en a flash-nek köszönhetően, elment a Janna ulti, meg Xerath arra, mert érkezik meg ennyi Kriszikára, közben Kriszikára jó helyen fog meghalni ultia, most lehet el lehet jönni az ultit, ott van egy W, ki legalább az ultiból jöhet, egyetlen egy killű meg lesz, ne vasíts meg! Nem elég a damage, viszont attól még éppen, hogy nem tudom, figyeltetek, egy szeken múlott, hogy a Karusz ulti még el tudja tolni, pont akkor jött vissza, a Jinx fókusz teljesen jól van Józsától, dicséretes, annak a flash-nek köszönhetően teljesen abszolút külön szedve, más helyen volt, nem tudtuk a fókuszát tovább a robotolni és erősíteni rá, és így Jinx teljes mértékben úgymond kintebbi pozícióból tudott valamennyire visszalövöldözni. Jinx fókuszunk sajnos elesett attól, ami mennyire ki lett hajszó Józsi által. Semmi gond, egy-egy esere volt, ami igazából még teljesebb mértékben működőképes és jó. Nálusz teleport ugye azért kiment, azt mindenki bele kell mondani a mikrofonba, vagy ide. Vagy hát, hogy is mondjam, mindegy, mondtuk, aztán kész, teleport kiment, tehát az most nincsen. És a top tower még mindig áll. Beakadt a stream, írta ezt kezdve, Muzdi 222, nem akadt be, drágám, mindenképpen említeném, amíg van egy kis pihenünk, hogyha valakinek lagol a stream. Valakinek akad a stream. A legjobban működő megoldása az, hogy az előzményeket töröljétek elról kuki, zárójelben sütik. Ezeknek a törése megvan, akkor általában ez már egy jó lehetőség arra, hogy ez tényleg működjön és tökéletesen, és ne legyen akadás, szaggatás, lagolás. Ez viszont a Riot szervernek köszönhető megállás. Ennyi még mozog, itt mindenki más megállt. Ja nem! Ez azt hiszem a lag volt a csém. Ez egy facepalm, de viszont nekem nem tudom, tehát én azt hittem, hogy annyira megegettek, én másfélt hárman, amúgy lehet, hogy volt még az egy lag is közben, de ha nem is volt, akkor ez ott függetlenül még szépen megálltak egymás mellett. Hát orbitális hiba tőlem, köszönöm szépen. Viszont erre senki nem alapozik, senki nem gondolt, hogy a baromat elvitte a kacsák csapata, és semmilyen vizsgő nem volt rá, és mehetünk tovább, és lassan most fogunk eszmélni arra, baszki, ezek elvitték parad. Így van, és sivan, és látjuk, szeretet, és láttuk már, és köszönöm, hogy kifagytak volna. Nem tudom, de most már Agi is mondja, hogy baronra vártak lel. Mondom, ennek is egy hétig fogom hallni még a varázsát, hogy ekkor amatőr hiba volt. De már volt egy ilyen lagunk itt csak arra.
alapoztam. De ha igen, az időt nézte volna az ember, hogy mikor lesz itt igazából lehetőség arra, hogy a barot elkezdik, vagy nem, akkor ilyen nem lett volna, viszont attól függetlenül a meccs az nem állt meg, és Shivernek jelen pillanatban ugye flash-e az van, de szeretnéd kifele flash-e, nagyon arrafele távozni szeretne, és nincs rá flash-ünk konkrétan, közben botnél a három fő szemében barabból fel együtt tolják a következő táverünkkel, aminek köszönhet úgy, hogy Shivernek hárral mentünk rá, erre nem tudunk semmilyen ellen. Hú, ezt nem tudom, hogy akartam mondani. Na mindegy. Belezavarodtam. Az a baj, ez a baromi engem is lefrízelt maximálisan. Ellenállást nem tudunk semmilyen formában sem tanúsítani a lenti botnén tolására. A Slove az még megyeget, a Q az megyeget, Getro püffel ütöget, viszont a flash-e nincsen, viszont még elrepülő simán a tud. Elment a Ghost a Getrótól és így nincs meg. Akar, az ulti viszont ott van. Pik! Így van, sziasztok, Kriszki voltam, van egy erbetűm, pács, megvan, az a gyerek, hogy megvan, kész, senki más nem érdekel, és Gettónak azt a topot be kell tolnia, vagy le kell jönnie, de valamit lépni kell, mert jelen pillanatban ez itt probléma. Ez egy probléma, és az inhibitort védő tornát behagyni, bedőlni, az egy óriási orbitális hiba lenne, és a meccs vége felé is közéthetünk, hogy ha ez megtörténjen, amit semmiképpen nem szeretnénk, és Gettró még mindig tologatja, és nem tolja, hanem szépen még stekkel is, meg tolja, és a kettő egyszerre, ami lassan Shivala már fel fog életni. Duó kapja a Timizs, egy Józsi kiasz, az szépen megint a fókusz, abszolút szerepből székezik Józsirak, Jinx megint el tud menni, ugye a speedjének hála ismét csak be tud menni, és teljesen kitűnt meg a fókuszát, és közben Alice ment a fájba, Getro ment volna Jinx-e, Alice meg fog halni, így Exor még él, egy az egyér, viszont Xerath max HP-n, Jinx 3-et HP-n, Annie semmi HP-n, Shivana pedig nem volt itt, 4-5-es fájtot buktunk. Kőkeményen buktunk, egy-egy esereink volt csak, Jinx-e kiment a V-ulti, Jinx konkrétan tényleg számottevő nagy damage rendelkezik ő is, és akkor még Xerathról nem mondtam semmit, hiába 0-2-es, hát azért látok azt, hogy mit tud csinálni Xerath. És azt, hogy Xerath nem volt fókusz, rendben van, a V-ulti az tényleg kiment Jinx, de megint nem tudtuk jomálisan follow-up-olni rá és megölni, és egy közben meghalt valaki, ugye még az a assistból szerzett ugye, a attack speed, moving speed, amit kapott Jinx, ennek köszön megint csak ki tudja jönni a fájból, úgyhogy ne tudjon Getro sem utána menni. Mert volt ott egy gondolkodás, oppák, nagyon szép volt, dugoltak közben ez a tornádó, annak köszönhetően a sima volt, hogy teljes mértékben feleslegesen és elég rosszul jött ki, dugó erőre is kapott és ment volna utána, amit ez egy kicsikét röstelek, hogyha dugó büntetne egy Shivanát, bár jó lenne, de nem. A barambufot lassan le fog járni, meg is érjük konkrétan mikor, kíváncsiak vagyunk rá, tényleg másodperceken múlik, hogy le is járjon. Ugye semmiképpen nem, tehát még ha én nekem kéne írni egy guide-ot, ha barambufot látsz, fordulj vissza! Ezt még én is be tudom írni, legalábbis nem, semmiképpen nem értelme, nincs nagy értelme barombuff ellen fájtolni. Elkapni persze lehet, okoskodni lehet, ambusolni lehet, de kint nem torony alatt barombuff ellen nem érdemes. A barombuff lejárt, tehát igazából ez a előny, ami a kacsáknak szólt, a barombuff, az most már nincsen. Enni szalad, mint az állat. Boots of Mobility, plusz egy kis még speed hozzá, van itt minden, ami Sam szállnak ingere. És ugye a Stania be van töltve, a Maci az megvan, tehát hogyha őt éppen elkapják a várazás közben, akkor biztos, hogy világá akar szaladni. Maciát lehívom segítség, Józsi kapják közben a jungle-ben, kimegy rá még a Xerath ulti is, kapja a burst-ot, elment a flash Józsitól. Hát igen, ez az, amit a Xerath ki tud magából küldeni, tolni, ez kőkemény, hát ez fáj, jön a Jinx ulti Józsira, nagyon szép, sajnos, és Józsi megy a temetőbe. És Getrónak van egy teleportja. Mindenképpen le kell jönnie, mert itt in-hát fogom bukni, le kell jönni, nincs mese, hiába a toronyhoz közel vagyunk, és lehet, hogy sennek is nevez, de nem, le kell jönni, hogy in-hát fogom bukni, 54-ben kell fájtolnunk, vagy pedig in-hát fogom bukni. Nem tudom melyiket válaszol, Getro most jön meg, Getro most jött meg, Getro most jön meg, és dugód elviszi, Getro abszolút ultit még be se tudja normálisan tolni, és meg fog halni, most tolta be, Getro ülözi, Getro hazament, extra befejezik közben Annie-t, Xerath, aki 1/3 HP alatt, az egyen két derült, és a barriernek köszönhetem, mint túlili, nem elég. Most jön Kriszki újult erővel, óriási speeddel, Jinx-t meg kell halnia, ne vigye magával semmit, mehetünk tovább szépen.
Xerath semmi HP-ja a hátul, köpköd, elviszi meg a Karthus, kivéve a Karthus útig, Xerath a Beccal, nincsen berre, Beccal, ne bal meg, nem elég! Nem elég, az sem elég, és nem elég, és mehetünk ki, inhánk nincsen, ettől függetlenül nem elég, semmi nem elég. Nem elég, nem elég. Ha lehetne, akkor verje el, ha nem lehet, akkor meg nem elég, nem elég. Pedig ott a rabodon, ott a dimizs, nincs elég Magic Fan, ez oké, de azért valami van. Valami akad, de nem elég. És akkor most lehet venni, nincsen Jinx 18 másodpercig, viszont nincsen Kalusz 16 másodpercig. De nem tudom ki mit gondol, Xerath még nem ment haza. És John elérkezik közé egy társadal csapatához, közben négyen vannak jelen például miden, Baron nem tudom mikor lesz, hogy 55 másodperc múlva azt mindenképp körbe kéne vardoznunk. Van ott egy vardunk, valamennyire elég, de tegyünk oda még, most járt le. Dugó, egy vardot Baronhoz rendel, köszönöm szépen, sonkával, dupla sajttal. És akkor ott a vardunk, köszönjük szépen, legyen meg. Ott volt egy szép bűnű Baron ping a kacsáktól, ugye a megrendelt pizzánk ott van Baronnál. Egy jó Baron catch-el van esély amúgy itt pofátlankodnunk, és ott a Baron most látjuk. Baron látni fogjuk, ugye vardunk, nem. Ajaj, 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 Getro, Getro, gyere ide, please! Getro, gyere lefele topról, mert itt aztán fájt lesz, benn van szépen az újdonsült Surélia más nével, ugye? Benn van, Karthus nincs már, eltűnt, ultia nem lesz. Áh, 500 gól oda, kész. Kész. Maximálisan kettő játékos, mert 5 ellen nem is akarnak már baronozni. Ezt be fogják fejezni. Alig fél perce van a csapatnak arra, hogy egy Nasus és egy Janna páros valahogy be tudjon tolni a Nexus-a mögé, és be tudja fejezni a meccset. Ugye, nem kis kupáról van szó, nem fognak a véletlenül bízni semmit a srácok. Ott van a Nasus-on ultiban, valamennyire próbál valamit alkotni, kiment a Janna ulti közben, Xerath-nak hátul jön a damage-e, abszolút, lehet látni, hogy brutál messze vannak a srácok, hátulok Xerath Jinx személyében, és mégis olyan orbitális damage-et tolnak ki, hogy nem tudunk, mit csinálják, hogy dugó, akkor a damage-et kap, hogy úristen, Jinx ne fogja fejezni, nem. Nem. Megjött Karthus, közben lehet kúzni szépen, Xerath hátulról még bele-bele szól, hát ez gusztustalan, amit Xerath még kijön pluszba. Nem lesz elég, ezt nem tudjuk befejezni már itt, nem tudjuk itt visszahozni, kész. Ezt sivan át is kell ütni valahogy sivan át, üssük le, nehogy beX-pekéze már. Akkor az Annie stunnal a fején, berobta a krumplival a Nexusunkat, és ennek köszönhetően a Big Grip sajnos kiesett a Challenger Series első fordulóján. Hát sajnálom. Örültem volna, tovább robotolnak, mert holnap is felkészítünk volna itt este 7 órára. Hogy jöjjünk itt popcorn, minden kóla izgulni, de hát sajnáljuk. De mindenképpen jó volt, amit tudni kell az ellenfélről, hogy sorozatos gólfordulón győztes.